Nos, tehát nagy szeretettel és tisztelettel üdvözlöm a kedves szerzőket, családtagjaikat. A Fotóoktatás Fotóiskola 2016-os 1.0-ás megnyitóján vagyunk. Alkotó fotográfus iskolának a végzett hallgatóinak az anyagaiból látják a kiállítást. Több csapatnak vannak kint a képei, itt egy pár mondták, hogy nem is találkoztuk osztálytársakkal. Ez nem is baj, hiszen ha megnézzük a területen található alkotásokat, igen széles a paletta, egészen a szociófotótól már egy picit akár itt szembenézünk a természetfotó irányába is, de elsősorban maga az alkotások fényeket, érzéseket, hangulatokat közvetítenek a nézőknek. Miért is vagyunk itt az Alexander könyváruházban? Hát itt már szerintem egy 5-6. éve így nyitjuk meg a kezdő alkotó fotográfus iskola kiállításait. Én szerintem nem is lehetne jobb helyen, hiszen a Kultúrának vagyunk egy 3 emeletes könyváruházában, és annak is egy kávézójában. Itt pont a többiekkel beszélgetünk, még a kiállítást meg nem nyitottam, nyitom. Igazából ezt mindenkinek javaslom, hogyha a közeljövőben akár egyéni vagy csoportos kiállításon vesztek részt, a legideálisabb helyszínen általában a kávézó, ugyanis itt, amikor az emberek leülnek, beszélgetnek, nézelődnek, és ez a lényeg, hogy nézelődnek. Megnézik a képeket, megnézik az alkotásokat, rengeteg pozitív visszajelzést kapunk a itteni munkatársakon keresztül, hogy akár megvásárolnák a képeket is, többször volt ilyen jelzés. Ha lesz ilyen bármi felé, akkor én direktben fogom adni a telefonszámot, és akkor hívlak majd titeket, nem kell meglepődni, akkor ilyen lenni. Ugyanis ide a kultúrára érzékeny emberek jönnek. Hát ki más jönne egy kávéházba, ahol a könyveket lehet vásárolni. Amúgy a kiállítás képeire jó magam nagyon büszke vagyok, de én azt gondolom, hogy kollégáim is. Ezt is beszélgettünk itt Lakatos Péter fotográfus kollégámmal. Nagyon jó érzés visszanézni azokat a képanyagokat, amiket majdnem azt mondom, hogy akár önerőből, de többek között közös alkotásként vettünk el. És hogy ilyen rövid idő alatt, tehát 3 hónap alatt többsége az alkotóknak szinte a nulla tudásból ilyen minőségű képanyagokat tudnak produkálni, az mind az ő büszkeségük, mind az szerintem az iskola tanárainak a munkáját. Akkor ezt jó, akkor nem adom át a szót a Lakatos úrnak, Laci, egy pár gondolatot. Gyere? Én? Fogadjátok szeretettel az iskolán Photoshop és Lightroom szoftveres oktatóját, Szilágyi Lászlót. Sziasztok! Ennyi volt, sziasztok! Az előtt körbe jártam és megnéztem a képeket, és az első gondolatom eszembe jutott, hogy szokták tőlem kérdezni, mindig, amikor mondom valakinek, hogy fontos iskolában tanítok Photoshopot, fotózást és egyebeket, mindenki kérdezi tőlem, hogy hú, de jó, akkor én is mehetnék, megtanulhatnám, persze bárki jöhet. És utána a következő kérdés az, hogy de lehet, hogy nekem nem menne, és hogy akkor biztos, hogy nem vagyok én olyan ügyes. És erre szoktam mondani, hogy ez nem így van. A fotózás tanulható, tehát nagyon sok minden, amit az ember tudni akar, azt meg lehet tanulni, tehát szorgalommal, kis logikával meg lehet tanulni, de van egy szint, ami fölé nem lehet menni tanulásra. Tehát amikor az egyszerűen tárgyilagosan átadható dolgokon túllép az ember, azt már nem lehet tanítani. Szerintem tanítani sem nagyon lehet, meg tanulni is nagyon nehéz, inkább ott már csak inspirálni lehet az embereket. És ami nekem nagyon tetszett, hogy voltak itt olyan képek, sőt vannak nagyon jó képek, amik egyértelműen már ezen a szinten túl van. Tehát nem csak egy technikailag jó kép, nem csak az, hogy a kompozíció nagyjából rendben van, tehát hogy ezt a checklistát végigfutja az ember, akkor minden rendben van. Tehát tényleg ezek olyan képek, amiben benne van valami plusz, sőt nem egy olyan kép volt, amikor rá is éreztem, hogy na ezt biztos valaki csinálta, akinek már láttam a képét, és igaz, tényleg utána ott volt alatt a név. Úgyhogy én nagyon örülök neki, hogy vannak ilyen képek, és tök jó, csak így tovább. Szerintem ez nagyon szép dolog, hogy csak így tovább is fotózatok sokat, mert látszik, hogy nagyon sok képben benne van a plusz, ami még lehet fejleszteni, építkezni rá, és már biztos, hogy nagyon sokan nagyon jó úton jár. Úgyhogy csak így tovább.
Én még egy pár gondolatot szeretnék mondani, köszönöm Lászlónak a hozzászólást. Minden szerzőnek és családtagnak üzenném. A családtagoknak csak annyit, hogy köszönjük a türelmet, hogy elbírják viselni a házastársuk, gyermekük hobbiát és őrültségeit, és érdemes meggyőzni önmagunkat és a családtagokat is afelől, hogyha nyaralni mennek, akkor ne vigyenek fényképezőgépet a párok, ha meg fényképezni mennek, akkor ne akarjon nyaralni a másik párja, mert a kettő együtt tud működni. Mindkét irányba érdemes egy picit tolerálni, illetve bíztatni a fotósokat nem csak az irányban, hogy fejleszteni a tudásukat, hanem akár megmérettetni magukat, nem csak egy ilyen kiállításon, hanem fotópályázatokon rengeteg van, erről beszélgettünk a suliba is. Nyitottak vagyunk, Anikóval segítünk, ha valaki átküld nekünk 10 képet, hogy melyiket választanánk ki, akkor tényleg odaírjuk, hogy ezt az első 5-öt, 6-os, 7-es, 8-as, 10-es, ezzel segítve a fejlődéseteket, akár iskolán túl is. És bizony nagyon büszke vagyok arra is, hogyha itt most körbenézek, 2-3 olyan embert is látok, akiket bizony a Nikon pályázaton már akár helyezettként is büszkén mondjuk, hogy említhetünk, és akkor hagyni ezek irányukba egy nagy tapsot megérdemelnek, Krisztián is, és Balázs is. Ati, bocsánat, illetve Papuk Dóri, ő is megérdemel azért majd egy büszkeségi listát, de arra az egyre mindenképpen vigyázzatok, hogy ezt tisztességgel és becsülettel most nem mennék bele a részletekbe, mert akkor sokkal rosszabb a visszásság, jó? Úgyhogy mi örülünk, hogy ezen az úton elindítottunk, mi az irányt megadtuk. Most egy kicsit már többen túl vagytok ugye a haladó művészúrin is, igazából most már a saját utatokat kell járni, ezt kell taposni tovább. Mi kvázi mint egy kis mentorok, nem tudom más nevet mondani, segítünk titeket, úgyhogy várunk szeretettel bármilyen kéréssel, és tulajdonképpen ezen